Nem akarok megijeszteni senkit, ígérem, hogy nem leszek ilyen hosszú közel sem, és igyekszem hamarabb befejezni. Hát szeretettel köszöntöm Önöket, és köszönöm szépen, hogy ilyen szép számmal eljöttek a Jobbik Magyarországért Mozgalom lakossági fórumára, a Jobbik képviselőjelöltjének a bemutatására. Ez is látszik, hogy azért nagy az érdeklődés. Kezemben tartom a programunkat, melynek az a címe, hogy Radikális változás. Radikális változás, és mit tettük le elsőként az asztalra, és talán mi vagyunk az egyetlen párt, aki valóban egy új programmal jött ki. Miért van ma szükség radikális változásra? És hogyan van lehetőség, hogy ezt a radikális változást keresztül vigyük ebben az országban? 2010. április 11-e. Miért különleges ez a dátum? Azért különleges, mert egy népszavazás lesz. Népszavazás lesz, ahol önök, mi arról fogunk dönteni, hogy mit akarunk ebben az országban. Önök arról fognak dönteni, hogy jó volt az elmúlt 20 év. Elégedettek-e a 20 év munkájával, elégedettek-e a 20 év politikusaival, hiszen káprázatos eredményeket értünk el. Burjánzik a korrupció, elidegenítették a teljes nemzeti vagyont, ebből már nem maradt semmi. Leszüleztették az oktatási rendszert, megszűnt a honvédség Magyarországon, a közrend, közbiztonság, a békafeneke alatt van, viszont dübörög a gazdaság. Ezt tudjuk. Aztán van még valami rettenetesen megnőtt, az államadósság. Aztán az embereknek az eladósodása, a körbetartozás, a lánctartozások. Ebben nagyon jó eredményeket értünk el. Hát aki arra gondol, hogy ez jó így, akkor azok az emberek menjenek el szavazni, és szavazzanak azokra a pártokra, akik jelenleg ott ülnek a parlamentben. De akik arra gondolnak, hogy talán lehet ezt jobban csinálni, lehet ezt másként csinálni, lehet ezt becsülettel, tisztességgel csinálni, azok is jöjjenek el, de ne szavazzanak a jelenlegi parlamenti pártokra, hanem válasszák a radikális erőt, a Jobbik Magyarországért Mozgalmat, és válasszák dr. Apáti Istvánt. Ez az, ami elhozhatja azt, amiért mi küzdünk, ami a köszönésünkben is benne van, a szebb jövőt tudja elhozni önöknek. Mert az, ahol ma van az ország, az katasztrófa. Mi ma a magyarság legnagyobb problémája, hölgyeim és uraim? Mi a legnagyobb problémánk? Hát az, hogy alig van magyar. Fogy a nemzet, mégpedig hihetetlen módon. Nem olyan régen együtt tartottam egy lakossági fórumot idősebb Hegedűs Lórend református püspök úrral. És a püspök úr azzal kezdte a beszédét, hogy mi lesz veled magyar nemzet. Tette fel a kérdést. Mi lesz veled magyar nemzet? És elmondott egy történetet, hogy nem régen temetett. Temetett egy olyan faluban, ahol ő korábban, mint református lelkész szolgált. És temette az általa is ismert harangozót. És beszédében elmondta, hogy búcsúzik tőle egyetlen gyermeke és egyetlen unokája. Majd néhány hónap múlva újra ugyanebben a faluban temetett. Temette a helyi cigányprímást. És beszédében elmondta, hogy búcsúzik tőle 12 gyermeke, 64 unokája, és senki nem tudja, hogy hány tétunokája. És akkor hirtelen eszembe jutottak egy barátomnak a szavai, egy jobbikos barátomnak, akinek akkor született éppen gyermeke Borsod-Abaúj-Zemplén megyében, Miskolcon. És felhívott engem ez a barátom, és mondta, Csaba, megszületett a gyermekünk. Csodálatos, nagyon szép, nagyon boldogok vagyunk. Egy baj van. Mi a baj? Tudod, azt mondja, 5 napig volt a feleségem a miskolci szülészeten. 40 gyermek született. 33 cigány, 7 magyar. Mi lesz veled, magyar nemzet? Tette fel a kérdést a püspök úr. És elgondolkodtunk. És eszembe jutott hirtelen Koszovó. Tetszenek ismerni, mert hallottuk róla épp eleget. 19. században Koszovó lakossága 90%-ban szerb volt, majd
Az albánoknál az volt a divat, hogy 7-8 gyermek született. A szerbeknél pedig 1, esetleg 2. 100 év telt el, és tudjuk, hogy mi lett az eredménye ennek az ősi szerb tartománynak, hogy mindig is Szerbiához tartozott. Az lett az eredménye, hogy az ezredfordulóra 90% a lakosságnak már albán volt, és csak 10% volt szerb. Mi történt? Jött az Európai Unió és az Amerikai Egyesült Államok, és azt mondta, hogy lesz egy önálló Koszovó. Kiszakadt Szerbiából, és alakult egy önálló albán állam. Ez történt velük 100 év alatt. És hogy beszélt a püspök úr, akkor hirtelen nekem ez jutott az eszembe. És minthogyha nekünk már lett volna egy trianomunk 1920. június 4-én. Mi lesz veled, magyar nemzet? Hogyan is jutottunk el idáig, 20 év alatt? Mert azért még emlékszünk arra, hogy régebben azért gyarapodott ez a nemzet, és nem mindig volt ez így. Az elmúlt 20 év ugyan hatalmas nagy lapáttal tett rá erre a demográfiai bombára.